Sziasztok, én QDFece vagyok, és ebben a mai videóban birknevetés nélkülözni fogunk. Régen már volt egy birknevetés nélkül, csak az még telefonon volt. Ez most gépen lesz. Megállítottam a videót, elkezdett menni az intro, de akkor kezdjük is. Jó. Ezt már láttam. Ezt is láttam. Haydi! Svale, haydi! Az mi? Bum. Ezt is láttam. What the fuck? You what? Ezt is láttam. Ez jó. Ezt is láttam. Ezt is láttam. Tudtam, hogy ez lesz. Ez jó. Mindig ez mit csinál? Hülye állat. Нет, это не... Istenem, az ott a kislány a háttérben. Az igen. Az mi? Az mi? Nem látom. Lehet állítani a felbont? Nem. Hátén van, akkor nem tudom. Ez ki? Hülye állat. Istenem. Oj. Gyerapa, Gyerapa, Tatinka, Istenem.
Ezek a pókemberek, azok viccesek. De úgy most tényleg ki ez az idegbeteg ember, aki most ezt felforgatja, hogy pókemberek egymás segít csapkodják. Oké, nem mondok erre semmit. Right. So my sound is accurate. It's a real sound. Az igen! Ezt már láttam. Ettől amúgy esküszöm, hogy féltem. Nem az, hogy ijesztő, hanem ez az ilyen idegbeteg módra. Inkább nem mondok semmit. Az mi? Semmit nem mondom. Hülye állat, aki ezt megcsinálja. Hát, jó. Hát vége volt a videónak, nem ennek a videónak, hanem azt, amit néztük. Szerintem ezt nem nyertem meg, hogy szerintem ezt már rég elveszítettük. De nem baj, majd megpróbálom felülre kiírni, hogy mennyiszer rögtem el magam. Hogyha nem sikerül, akkor ne csodálkozzatok, hogy nincs ott. De hogyha sikerül, akkor ott lesz, és akkor juhu. Na, akkor ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!